Szerinted mi lesz az erdőkkel 20 év múlva? Csak beton marad, vagy megtaláljuk az utat vissza a természethez? Az Ugrás a jövőbe pályázata idén az erdő és az ember kapcsolatát vizsgálja. És itt nem csak a fákról van szó, hanem arról, hogy hogyan fogunk élni 20 év múlva. Most elmondom, hogy miért ez a legmenőbb dolog, amiben idén csapatként beszállhattok. Ez nem csak egy sima rajzpályázat, hanem itt a design gondolkodásra építünk. A célunk pedig az, hogy ne csak féljünk a klímaváltozástól, hanem hozzunk rá megoldásokat. Például, hogyan nézhet ki egy erdő a jövő városaiban. Keressük az innovatív és akár sci-fi ötleteiteket, amik megváltoztatják a jövőt. A pályázatra 7-től 10. osztályos tanulók jelentkezését várjuk, Magyarországról vagy akár a határon túlról. Hozd a barátaidat, alkossatok 2 fős csapatokat, és keressetek egy jófej tanárt vagy szülőt, aki a mentorotok lesz. A legjobb, hogy szinte bármivel pályázhattok. Lehet ez digitális, analóg, fotó, videó, rajz, kampányterv, vagy akár egy applikáció is. A lényeg, hogy lássuk a víziótokat. És hogy miért éri meg jelentkezni? Mert a legjobbakat a MOME oktatói és hallgatói mentorálják, bejöhettek ide a kampuszra, és kicsit olyan érzésetek lehet, mintha már most momésok lennétek. Emellett értékes workshopokon vehettek részt, és lehetőségetek nyílik a végén egy kiállításon is megmutatni a munkáitokat. És továbbá izgalmas nyeremények és szakmai díjak is várnak rátok. Regisztrálni március 27-éig tudtok, és ne féljetek, a nevezés nagyon egyszerű, csak egy csapatra és egy jó ötletre van szükségetek, a többiben mi majd segítünk. Minden információt megtaláltok a mome.hu/ugrás a jövőben oldalon, és ne feledjétek, a jövő a ti kezetekben van.